Állj a fejem, rendszergazda anya miatt. Ki megírtam egy zenét, de ki hagyom a verzét. Ezért most elbeszélgettem Bolykával, gyere, és toljál nekem toját. Azt mondta jó, megyek hozzád most, és utána meg a WC-ből kivette a fost. Fáj a fejem, rendszergazda anya miatt. Ó, bevettem egy zenét, az refrént kihagytam. Utána azt mondta, hogy nem miattam, de felmentem hozzá, és meg is basztam. Utána elmentem én kisdehez, aki le van mutolva, mint egy kisteve. Itt van Bolyka, bekapta a faszt, utána azt mondta, hogy ide ragaszt. Itt van Musicbot, rakja nekem a zenét, otthon meg, bekapja a fejét. Itt van Subás, jól tolta az elő, csak a nyakáról levehette volna a kendő. Na bazd meg, mondom, mit csináltál, ember? Azt mondta, bocs, sok bennem a kender. Mondtam, hogy rendszergazda, vedd el, ami a gatyámban van, a szádra kendő. Utána bekapta még nekem, azt mondta, nem vagyok David Beckham. Mondtam, nem muszáj annak lenned, csak a faszt a szádra kell még ma kenned. Azt mondta, nem kellek semmit, csak kenyeret. Azt mondta, hogy gyere, táncoljunk neked. Be van állítva a karácsonyfa, otthon téged. Disznó jön, utána majd nem tudom, hogy mit énekel. Azt tudom, hogy elmondta nekem, hogy migrénes a lába. És szalámival áll, télen pedig déli szalámit lop a boltba. Utána azt mondta, gyere velem kóstolni. Borozgattunk este, azt mondta a sör, a finom teste, megitta, és utána azt szart meg rá kette. Jó. Mondjak még valamit? Na, annyit még mondom, hogy Zsebi baba, a múlt héten lett műt, azt mondta, hogy gyere és üsd meg, mondom. Hát én nem barátkozok, azt mondtam, hogy itt van a napon, és most hozom. Azt mondta nekem a Subas, hogy jól tolom a rappet. Mégis azt mondta, hogy elfogyott a repket. Itt van, Poli, a fejem már olyan, mint egy régi A8-as Audi. Köszönöm szépen!